Hosszú hónapok kitartó munkájának eredménye a Bethlen tér harmadik szám alatti új 6 emeletes bérpalota, a Rákosudvar és az abba beépített színház. A színház közönsége többet kapott, mint amit várt, de nagy meglepetés érte az építőművészet jelentős faktorait is, akik egy minden ízében ötletesen megkonstruált színházat kaptak. Alkotójában Reiner Dezső műépítészben pedig elsőrangú építőművészt ismertek meg, aki tudásának legjavára koncentrálta nem csak a színházba, de magába a hatalmas, 100 lakásos, 3 utcára nyíló 6 emeletes bérpalota megtervezésébe is. Reiner Dezső egy csapásra ama építőművészek sorába küzdötte fel magát, akiktől még sok jelentős és rendkívüli teljesítményt várhatunk. A Találkozások című sorozatot Szögi Csaba ötletéből a Manna és a Bethlen téri színház közösen valósította meg. Több évadon keresztül adtunk lehetőséget pályakezdő rendezőknek, hogy olyan darabokat állítsanak színpadra, amelyek 2 különböző generációt hoznak össze. Vagyis van egy tapasztalt színész és egy pályakezdő az előadásban. Így készültek olyan 2 szereplős darabok, amelyek sokat adtak mind az idősebb, mind a fiatalabb generációnak. És természetesen a közönségnek is. Az egyik első előadást Szilágyi Bálint rendezte, aki Zsótér Sándort és Eke Angélát kérte fel az Aranjuezi Szép napok szereplőinek megformálásához. Már javában zajlott a főpróbahét, amikor Zsótérral ültünk kint a Bethlen hátsó udvarában, és ahogy bámultunk ki a kerítésen a téren sétáló emberekre, egyszer csak megszólalt: "Ez nincs is annyira messze", utalva a belvároshoz való közelségünkre. Mondtam neki, hogy persze, hogy nincs. 8 perc séta a keleti és 5 perc trollibuszozásra itt a Hevesi Sándor tér. Aztán azon elmélkedtünk, hogy amíg az ember nem dolgozik ebben a színházban, addig tényleg azt hiszi, hogy le kell menni a térképről. Aztán kiderül, hogy messze nem ez a helyzet. Sőt, a színpad is mennyivel alkalmasabb a színház csinálásra, mint némely belvárosi kamaratér. Hát így sikerült lépésről lépésre a fővárosi színházi szakemberek előtt fellibbenteni a Bethlen téri színház függönyét. És mind rájöttek, hogy milyen jó itt lenni. Hát nem is tudom, hogy kezdjem ezt a kis történetet, amelyet már 28 év távlatából nézhetek. Kezdjük az elején. A Közép-Európa Táncszínház csapata több próbatermet, pincét kipróbálva végre egy bázisra talált, és beköltözhetett a Bethlenbe. Csinosítottuk, és második otthonunknak tekintettük. Próba után maradhattunk, együtt lehettünk, beszélgethettünk, lelazulhattunk, bulizhattunk, mindezt egy helyen. Csoda volt. Aztán megosztottuk a Bozsikivet társulattal, ami már egy kicsit nehezebb időszak volt. De mindent megoldottunk, és továbbra is a második otthonunknak tekintettük. 2013-ban elköltözött a Ket a Bethlenből. Innentől már ritkultak azok a csodás napok, amelyek nekem és nekünk nagyon fontosak voltak. Így elmúlt az az érzés, hogy a mi otthonunk is. De a változás mindig nagyon fontos. A változás az egyetlen állandó az életben. Hérakleitosz. Ez a gondolat nagyon igaz, és ezért nagy boldogsággal tölt el, hogy a Bethlen téri színház megújul, megszépül és új köntösbe öltözik. Tiszta szívemből remélem és kívánom, hogy sok-sok megújult tervvel, programmal, előadással induljon új útjára ez a helyszín, és csodálatos jövő elé nézzen. 16 éves voltam, amikor Szabó Gyuri összehozott a Bethlen téri színházzal, mert szerettem volna egy helyet, ahol bemutathatom a koreográfiáimat. Azóta ezernyi történetem van a színházzal, és kimondhatatlanul sokat köszönhetek neki, és azoknak, akik benne dolgoznak. A Bethlen színpadán nőttem fel, itt tanultam meg mindent a színházról, az alkotásról, a közösségről. Külön ki szeretném emelni Fogarasi Zoltánt, aki kulcs szereplője lett a bethlenes életemnek. Fogi volt a legelső előadásaimnak a fénytervezője és kivitelezője, amikor még csak 16 éves tini voltam, és közben rengeteget tanított. Szakmailag, emberileg egyaránt. Neki van az egyik legnagyobb szíve ezen a világon, és nélküle sok minden nem valósulhatott volna meg. A Bethlen számomra a szabadságot és az önkifejezést jelenti. Menedék és otthon. Egy hely, ahol megélhetem a függetlenségemet. Messzes Timi, Prokop Ádám, Eberhard Klára, Szögi Csaba, ők mind hittek bennem, amikor még csak egy 16 éves kamasz voltam. És hittek bennem 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, majd 25 évesen is. Most 26 vagyok, és alig hiszem el, hogy még mindig itt állhatok, ugyanazokkal az emberekkel körülöttem. Miért? Mert mindannyian mániákusan hiszünk ebben a helyben, és abban, amit csinálunk. Szeretjük, és tudjuk, hogy
Valami különlegeset építünk együtt. Tudom, hogy ha egyszer majd gyerekeim lesznek, el fogom őket hozni ide. Megmutatom nekik a Betlen erkélyét, a pici szűk öltözőket, a hátsó kis zugokat, a technikus pultot, a nézőteret, az irodát, az előteret és a színpadot. Hogy lássák, hol váltak valóra az álmaim, és hogy hol lehettem igazán önmagam. Köszönök mindent. Álmomban láttam egy agarat. Elvették a lábait, mégis a startvonalhoz állítják. Felnéz, s az égen fakókesejük hada köröz, szüntelen. A véres nyúl ott villan előtte. A szél suhan, a tömeg vár, s rájön, a tömeg egy vár. Bevehetetlen vár. Tömeg, majd minden egy. És bár teste csonka, a szíve mégis fut. Azt nem tudják megállítani. Ahogy az álmainkat sem lehet. De tudja valaki, hogy hol van a Betlen téri színház? Hol?